Sziasztok! Most ez egy vlog videó lesz az osztálytársaimmal. És most így kezdődik majd. Lesz Pesten tovább. Sziasztok! És nem sokára itt vagyunk, ahova a célállomás visz. Megálltunk. Na, utána megyünk oda, úgy lesz. Na és tovább. Megérkeztünk. BMW. Ja. És most megyünk a... nem tudom hova. De miért szállsz bele? Amúgy meg... Vina Lencse. Ott vagyunk. Hát most megyünk. Megyünk valami térre. Ja. Addig sziasztok. Most ide érkeztünk a célállomáshoz. Hello. És most itt vagyunk. Szépen vagyunk. Szia. Szia. Még vannak itt is. Ja. Kedve a panda. Ott van Evelyn. Ott... A panda. Sziasztok! Sziasztok! Én Virtuális 12 vagyok újra, és megérkeztünk. A Hung Expo-ra, nem tudjuk mondani. És itt van Ricsi, Tibi, Bandi, Tamás és Martin. És amint lássátok, sokan vannak, és végül én. És itt a tábla. És... Na és visszafele, és ott egy buzi. Ja, azt tudjuk. Ott az a vörös hajú. A sap... És gyerekek... Aki a sap... A gyerekek már ilyen jó lenne egy otthonra. Nem tudom, mit tényleg. Sokáig. Na megint sziasztok, most elindultunk hazafele. Itt van Tamás velünk, és Martin, és én. És egy hordog. Na és sokat fontosabb a gyerek. És a buszba a videó, ahogy megyünk haza, lesz további videó. Na, addig. Menjünk. Jó van. Az vissza. Milyen csöcsöm van. Csak nem most fordulj. Valahova ide. Evelyn. Nem áll. Bandi, benne vagy.
Én Dominik vagyok, és elmondok nektek valamit. Egy szép Én verseny. bent vagyok a boltba, és ezt kérem a boltot csertől. Kérek egy ékrömmel. Mivel? Jéggel? Nem. Szalonával. Milyen szalonával? Szalonával. Na és gyerekek, ez egy! Na, gyerekek. Vége! Sziasztok! Virtuál voltam, és Ricsi, meg az egész osztály, és elkezdtünk hazafelé indulni, ott van Bogi, Tibi, és akik elől vannak. És a kis kakuszi! Na és ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, vagy iratkozzatok fel. Sziasztok!